Románia idő szerint 21 óra 15 perckor lépett pályára a KC csapatunk, az SL Benficával nézett farkas szemet. A portugál fővárosban jobban kezdett a házigazda, mely két gólos hátrányból indította a meccset. Az első percekben hosszú időn keresztül vezetett az ellenfél. A szünetben 15-13 volt az állás, ezt követően a második játék részben az SKC kapujába Szabó Levente állt be. Számos Zitzert is bemutatott, többször hárította az ellenfél labdáit. A 34. percben vezetett először az udvarhelyi csapat, ekkor 15-16 volt az eredmény. A KC folyamatosan dobta a gólokat, remekelt Rúszia Rámba Ferenci, Onyajevke, Mihály Csiá, Sipos Kuzmanoszki Szász és Tálas is betalált. A 46. percben már 5-tel vezettünk, 16-21-re elhúztunk, a hátralévő időben is csapatként játszott a KC, az ellenfél csak 3-mal tudott megközelíteni. Az udvarai együttes megérdemelten győzött, bejutott a Challenge Kupa döntőjébe, ami azt illeti, a KC eddigi menetelése is nagy siker volt, de az a tény, hogy európai kupadöntőt játszhat, hatalmas történelmi eredmény a klub életében. A végső összecsapáson a KC ellenfele a szintén portugál Braga lesz.